Először a Veszprém vezetőedzőjét szeretném megkérni, hogy értékelje a mérkőzést. I would like to ask the head coach of Veszprém to say a few words about the game. First of all, gratulations to Győr Csapat. It was a good game, I think, especially for us. But I think at the end of the game, they were a better team and they deserve to win these 2 points. Nothing. It was for us. It was very good experience to play the game like this, and I think it was a very good derby of the Keto League. I cannot say nothing to my players. We try to do everything, but today we meet a better team. We try everything. We have problem in attack. This is true. So that's why we try to do every sorts of combination. At the end, we play with 7 players. We managed to stay in the game, and I think we can say nothing. Again, congratulations, and for us, good experience, and this is it. Okay. Thank you very much. Köszönjük szépen. Most beszélünk. Szeretettel köszöntök mindenkit. Szeretném megköszönni a kilátogató nézőknek, hogy ilyen parás hangulatot teremtettek a csarnokba. Azt gondolom, hogy ilyen hőfokú mérkőzésen mindig nagyon jó játszani, és természetesen győztesként elhagyni a játékteret. Szeretnék gratulálni a Veszprém csapatának. Azt gondolom, hogy minden évben, amióta én találkozok velük, egy nagyon parázs mérkőzés, kiélezett mérkőzéseken dőlnek el itt a 2 vagy 1 bajnoki pontoknak a sorsa. Ma is ezt láttuk, küzdelmes mérkőzés volt. Az első fél időben azt gondolom, hogy nem azt játszottuk, amit szerettünk volna, és nem olyan teljesítmények voltak a pályán, amiket megbeszéltünk, nem úgy alakultak a dolgok. Jó védekezett a veszprémi brigád, a második fél időben ott voltak helyek közül olyan dolgaink, amiket már sikerült megvalósítani, és azt gondolom, olyan előnyt tudtunk szerezni a végére, amivel végig tudtuk vinni a mérkőzést az utolsó szakaszban is. Nagyon-nagyon örülünk a győzelemnek természetesen. Egy kiváló veszprémi csapatot sikerült, azt gondolom, legyőznünk. Megyünk tovább, jövő héten már Ajkán szerepelünk, és ugyanilyen hozzáállással kell folytatnunk tovább a bajnoki szezont. Köszönöm, és további sok sikert kívánok a Veszprémnek. Köszönjük szépen a Veszprém csapatból Szabolcsnak. Először én is gratulálni szeretnék a győri csapatnak, hiszen nagyon gyors, nagyon dinamikus kézilabdát játszottak mind védekezésben, mind támadásban. Sajnos a mi támadásunk nem úgy működött, ahogy terveztük, fel voltunk rá készülve, hogy egy erős, kemény védekezés ellen kell majd játszanunk, de nem jött ki a lépés, amit szerettünk volna. Védekezésben úgy gondolom, hogy mindent megtettünk, küzdött a csapat, nem vagyok egyáltalán csalódott. Ezt a 2 pontot most sajnos itt hagytuk, de folytatjuk tovább, ez nem fog befolyásolni minket a továbbiakban. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen, és végezetül a győri csapat kapitány hangban. Köszönöm szépen. Először én is szeretnék gratulálni a vendégcsapatnak, hiszen rangadóhoz méltó mérkőzést vívtunk. Én szerintem látszott az első perctől fogva, hogy mindkét csapat rendkívül felkészült a másikból. 60 percig fejfel mellett haladtunk, akárhányszor el tudott lépni a vendégcsapat, vagy éppen mi 1-2 góllal, akár 3-mal, mindig visszakapaszkodtak. Az elejétől fogva szigorú taktikai utasítások által próbáltunk kézilabdázni. Persze az elején a hőfok miatt talán egy pár technikaiba becsúszott, de ez mindkét oldalon így volt. A félidőben rendeztük a sorainkat, és a másik félidőben azzal a dinamikával és azzal a csapategységgel jöttünk ki, amivel ezt a mérkőzést meg tudtuk fordítani. De látszott a Veszprémen is, hogy az utolsó pillanatig küzdöttek, 4 gólos hátrányban is visszajöttek. Az utolsó pillanatig rendkívül küzdős és brusztolós meccs volt, amit vártunk. Végezetül szeretném megköszönni a kilátogatott szurkolóinknak a buzdítást, hiszen rendkívül sokat segítettek, hatalmas részük van ebbe a győzelembe. És jövő héten utazunk Ajkára, ahogy már a mester is mondta, ugyanez a hozzáállás, ugyanez a munka kell, és utazunk a 2 pontért. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen!